Volt egyszer egy ország, a vasfüggöny mögött, ahol az utcákon Lada, Trabant és Warburg pöfögött, ahol a Balaton partján nyarant a zsúfolásig telt a strand, és ahol a banán ünnepi ritkaságnak számított. Egy ország, ahol a politika nem a választásokon dőlt el, és ahol a szabadság fogalmát a hatalom máshogy értelmezte. Ez volt a gulyás kommunizmus. De vajon tényleg annyira rossz volt, mint ahogy ma gondoljuk? Vagy a korlátok ellenére is biztonságot, kiszámíthatóságot adott az embereknek? Ahogy az zárt kerti életben is, ahol a hétköznapok egyszerre szólnak küzdelemről és apró örömökről, úgy akkoriban is megtalálták az emberek a maguk túlélési és boldogulási formáit. Most együtt kiderítjük. A történet 1956 őszén kezdődik. A forradalom leverése után Kádár János került hatalomra. Az első években kemény megtorlások következtek, több száz embert kivégeztek, több ezret bebörtönöztek vagy emigrációba kényszerítettek. A hatalom azonban gyorsan rájött, hogy a félelem önmagában nem elég a stabilitáshoz. Így született meg a kompromisszumos modell. Kevesebb politikai szabadság, de jobb életszínvonal, mint a többi szocialista országban. Ez lett a gulyás kommunizmus. A szocializmus egy magyarosított, puhább változata. A kultúra és a mindennapi élet szabályozását a 3T elve határozta meg. Támogatott, tűrt és tiltott. Ami hasznosnak számított a rendszer számára, azt támogatták, ami nem ártott, de nem is segített, azt tűrték, és ami veszélyesnek számított a párt szemében, azt egyszerűen betiltották. Ez a logika nem csak a könyvekre és filmekre vonatkozott, hanem a politikai gondolatokra, szervezkedésre, sőt, sokszor a magánéletre is. A 70-es években Magyarországon sok minden elérhetőbbé vált. A lakosság nagy része panelházakba költözött, bevezették a távfűtést, egyre több családnál volt televízió. A hétköznapok egyszerre voltak szűkösek és biztonságosak. A boltok polcain többnyire volt kenyér, tej, hús, de a banán és a narancs ritka kincs volt. Autóhoz jutni külön tortúra volt, évekig vártak a trabantokra és ladákra, és a minőség gyakran hagyott kívánnivalót maga után. Mégis sokak számára ezek az évek a nyugodt, kiszámítható élet szimbólumai voltak. A kultúra a gulyás kommunizmusban kettős arcot mutatott. Egyrészt cenzúrázták a nyílt rendszerkritikát, másrészt viszont sok tehetséges művész kapott lehetőséget. A mozikban teltházas vetítések voltak, a táncdalfesztiválok pedig az egész országot a képernyők elé ültették. A nyugati popzene szűrve ugyan, de beszivárgott, a Beatles, az ABBA és a Queen dalai kazettán terjedtek. És miközben a politika távol tartotta magát a magánélettől, legalábbis a felszínen, a szórakozás egyfajta menekülő út lett. A gulyás kommunizmus legnagyobb vonzereje a biztonság volt. Munkahely mindenkinek jutott, a lakhatás olcsóbb volt, az alapvető élelmiszerek ára évtizedekig alig változott, ingyenes volt az egészségügy és a tömegközlekedés megfizethető. Cserébe viszont alacsony bérek, korlátozott választék, lassú fejlődés és állandó állami eladósodás jellemezte az országot. Politikai szabadság alig létezett, a választások formálisak voltak, az ellenzék gyenge, a sajtó pedig a párt irányítása alatt állt. A 80-as évek végére a rendszer válságba került. Az állam hatalmas külföldi hiteleket vett fel, hogy fenntartsa az életszínvonalat, de a gazdaság egyre lassult. A fiatalok közül sokan már nyugati életre vágytak, a politikai nyomás pedig fokozatosan enyhült. 1989-ben a gulyás kommunizmus véget ért, és vele együtt egy egész korszak is lezárult. Ma több mint 3 évtizeddel később a gulyás kommunizmus emléke kettős.
Sokan nosztalgiával idézik fel a biztonságot, az olcsó lakbért, a garantált munkahelyet. Mások a szabadság hiányát, a besúgókat és a politikai elnyomást látják benne. Talán az igazság a kettő között van, és hogy tényleg annyira rossz volt-e? Ezt döntsd el te magad. Írd meg kommentben, hogy a te családod hogyan élte meg ezeket az éveket.